arany, gold. A, álom, dream. Beigli, volnatról. Cica, cat. Csillag, star. Csillag. Dió, volnat. Madzag, string. Jackie, jacket. Erdő, woods. Éjszaka, night. Fenyő, pine tree. Gömb, bauble. Gyertya, candle. Hóember, snowman. Iskola, school. Ígéret, promise. Jégcsap. Kalács. Sweet braided bread. Low, horse. Lyuk, hall. Mogyoró, nat. Napsütés, sunshine. Nyomok, footprints. Orr, nose. Óra, clock. Öröm, happiness. Őz, deer. Pehely, snowflake. Répa, carrot. Sapka, hat. Szánkó, sledge. Tűz, fire. Tyúk, hen. Udvar, backyard. Út, road. Ünnep, celebration. Űr, space.
V. Visszaszámlálás. Visszaszámlálás. Countdown. V. Z. Zúzmara. Frost. Z. Zs. Zsák. Szak. Zs.